Sziasztok, kedves követők és barátok! Eljött az év vége, és szeretném nektek összefoglalni, hogy mit csináltunk az éven. Ebben benne lesz, hogy miért nem sikerült még megnyitni, és hogy körülbelül mi van még hátra, valamint, hogy milyen más egyéb dolgokat csináltunk, ami vitte az időt. Kezdjünk is hozzá! Kezdjük január első hetével, amikor is folytattam a alukáberek kivésését, amit már az előző évben elkezdtem év végén, illetve év közben, amikor úgy akadt időm. Erre azért volt szükség, mert nem akartam a régi alukábereket keresztbe vágdosni, miközben az új csatornáknak vésem ki a helyet, plusz hát akkor már legalább az eredeti helyen próbáltam elvinni a csöveknek a nagy részét. Ez a művelet egyébként május közepéig, június elejéig tartott, kisebb-nagyobb megszakításokkal, és már tartalmazta természetesen a csöveknek a begipszelését is. De még a bekábelezést nem. Ez majd csak egészen év végén történt meg, mikor már a sötétedés miatt a villanyt be kellett húzni és a lámpákat be kellett kötni. Január végén, február elején, hétvégente kiálltunk egy helyszínre, ahol még tavalyi évről megegyezés alapján elszállítottunk építési anyagokat, cserébe a képen látható fákat megkaptuk, viszont nekünk kellett kidönteni, feldarabolni és elszállítani. A helyzetet nem segítette, hogy az időjárás következtében sáros, nyákás volt a talaj, a fák egy patakpartján helyezkedtek el, és ezek a fák 15 méter magasak voltak, olyan 300 és 600 kg között változó súllyal, tekintve, hogy más volt az átmérőjük. Ezeket a fákat meg kellett dönteni, fel kellett darabolni, majd elszállítani. Ehhez hivatalosan kértünk engedélyt az önkormányzattól, és állítottunk ki a fa szállításával kapcsolatos hivatalos dokumentációt, ugyanis hogyha az embert megállítja a rendőr is, ezekkel a dokumentációkkal nem rendelkezik, bizony eljárás indulhat ellene falopás vágyával. Végeredményben körülbelül 10 köbméter fát sikerült összevágnunk, Misikével, illetve öcsém segítségével. Még ugyanebben a hónapban, februárban a fennmaradó szabadidőknek egy részében meg kellett csinálni a jelenlegi lakásunknál az udvart elválasztó kerítést, ugyanis kerítésfelújítást tervezünk, illetve terveztünk az éven, és ehhez a kutyát, a családtagját, Daisyt el kellett tudni zárni a különböző területekről. A képeken egyébként a hattyúpáros mögött látható területen készült el ez a kerítés. Sajnos jobb képet nem találtam az előtte képről. A kerítés építéseiben nagy segítségemre volt kislányom Nina, illetve ez a kerítés jól jött később a új vendégnek is az elválasztására. Ezen a képen látható Stella, az említett vendég, aki egy Staffordshire Terrier típusú szukakutya volt, és hát pár hétre rá, hogy befogadtuk és feltápláltuk szegényt, illetve rendbe raktuk, megáldott minket jó pár kiskutyával, akikkel nyilván nem tudtunk mit kezdeni, így hát elajándékozásra kerültek, valamint mivel Stella kutya megerősödése után a kiskutyák védelmét elsődleges szempontba helyezte, többször rátámadta másik kutyánkra, Daisyre, és elég komoly sérüléseket okozott neki, úgyhogy hónapokig tartó felépülésre kellett számítania, ami nem kevés energiánkba, illetve pénzünkbe került, de nagy örömünkre sikerült Stellának találni egy jó helyet, egy új helyet, és azóta is köszöni szépen jól van.
hát az anyakutyáknak nem olyan jó manapság. A kis cuppogósok. Kitart. Eljött hát a március is, ami a képen látható ágdaráló megjavításával kezdődött, a képen látható hegesztési problémákat orvosoltan. Majd kimentünk az eredeti helyszínre, ahol a fákat vágtuk, és szépen rendbe raktuk a maradék eltakarításával, és múcsót gyártottunk a leendő karám kitöltésére. Majd nekiálltunk a harmadik fázis területét kigazolni, ami egy 5000 négyzetméteres terület a képen látható vikendházakkal, gyümölcsfákkal és egyebekkel, közénőve a rengeteg akác, szilva és minden egyéb nemű növényzet, ami azért 5-10 év alatt szeret fászárúvá válni. Ebben a munkálatban szintén Misike segített nekem, ezzel is hozzájárulva ahhoz, hogy gyorsabban végezek ezzel a munkálattal. Bár hozzáteszem, így is rengeteg időt vett igénybe, és ezeken a képeken pedig már bő másfél hónappal később, április végén, az ágdarálást követően, kirügyezve a tavasz kellős közepén látható a kipucolt terület. Majd az összegyűjtött mulcsnak egy része. Így a tavasz végével mi is megcsináltuk a metszést a lakásnál, erről kis videó készült, a link a jobb felső sarokban lesz, vagy nem. Valamint egy szervószivattyút cseréltem ki az XC90-ben, tekintve, hogy ez az ógyűrű megadta magát, és dőlt a kocsiból a szervóolaj. Persze mondanom sem kell, hogy az epernek ilyenkor van szezonja, úgyhogy maga a metszés és maga a szedése is ebbe az időszakba esett, ami nem kevés időt és délutánt vitt el a szabadidőmből. Május végén, 21-én pedig megszületett harmadik gyermekünk, Anton, alias Blackjack Tony. Júniusban járunk, amikor már jó idő van és neki lehet állni a tető szerkezet felújításának és szélesítésére. Ezzel azért volt szükség, mert a házra 15 centis kőzetgyapot szigetelést terveztem rakni, és nem szerettem volna, hogyha az eső veri a falat. A szélesítést a képen látható konzolokkal oldottuk meg, így gyakorlatilag csak a gerendák maradtak az eredetiek, minden más le lett cserélve, és a szélesítéseknél nyilván új gerendákat kapott. A gyerekszoba miatt 2 tetőablak is beépítésre került. Amint tudtunk, próbáltunk spórolni, így a épcserepeket szépen leszettük, és a hibásakat, illetve a szélesítés miatt fellépő helyhiány következtében vettünk csak új cserepet, amit a hátsó oldalon helyeztünk el, így nem látszódik a színeltérés a különböző korú cserepek között. Július végére Erika nagybátyjával befejeztük a tetőnek a szélesítését és felújítását, így nekiállhattunk a belső munkálatoknak. Ezeket megosztva csináltuk, Tibi csinálta a födém és a lépcső kiépítését, majd én ez időben a munka mellett az exkavátornak a felújítását végeztem, ugyanis a terasz beépítéséhez arra is szükségünk volt. A Kubota KH101, ami a képen látható, egy 3,5 tonnás dízelmotorral hajtott exkavátor földmunkagép. Ez pedig az én exkavátorom, ami szintén egy Kubota KH101, csak hát felújítás közben félúton abba maradt a projekt. Ezt vettem én meg, és kezdtem el befejezni a felújítását, kezdve a lánckerékkel, amit a képen bal oldalon látható. Ez körülbelül egy 30 kilós alkatrész, de lehet, hogy 40, és ezt kellett lecserélnem, mert mindegyik irányba ugrott. A képeken most a kipufogó rendszert mutatnám meg, mert hát ez is hiányzott a gépről, valamint
a komplett hűtőrendszert ki kellett hozzáépíteni. Be kellett szenzorozni újra a üzemanyagrendszert, a fordulatszámérzékelőt, az olajnyomást, ki kellett építeni egy szuszogót, és egy csomó konzolt, ami tartja a motor működéséhez szükséges alkatrészeket. Miután készen lett az exkavátor, a képeken animációval jelölt dombocskákat, amik a ház felújításából megmaradt építési hulladékok, a gép segítségével eltakarítottuk. Sajnálatos módon jobb képeket nem találtam az előtte állapotról. Bocsi. Utána képeket viszont sikerült készíteni. Itt például a régi derítőt mutatom meg, ahogy megmentettem, ugyanis a pálinka főzésnél a lefőtt cefrét itt tárolom, amíg el nem bomlik. Illetve hát az udvar további része is ki lett egyengetve, és így egy elég szép, egységes képet mutat, ami ezen a képen is jól látható. Júliusban végül nekiestünk a már említett kerítés felújításnak is, hát az előtte képek megint nem a legjobbak, szintén zenész, a háttérben látható, hogy a kerítést éppen hogy csak a lélek tartja. Hozzáteszem, ez a kerítés szakasz a szomszéd bácsi, akinek nem volt pénze ezt a kerítést felújítani. Így hát újfent saját pénzünket, időnket és energiánkat nem sajnálva nekiálltunk, és megcsináltuk az új kerítést. Ezekhez az oszlopokat 90-100 cm mélyre fúrtam le, betonoztam be, illetve hát Misikék segítettek ebben is egy darabig, majd miután nekik elfoglaltságuk nem engedte, egyedül folytattam tovább. Így történt az, hogy gyakorlatilag év végére, így december elejére, november végére a hóesésre sikerült befejezni a kerítést. Augusztus elején járunk, amikor is az animációval jelzett teraszt elkezdtük beépíteni. Viszont ennek az első lépése azzal kezdődött, hogy a meglévő teraszelemet, ami körülbelül 2,5 tonna, be kellett vasalni a háznak a födém szerkezetébe, ugyanis ez semmilyen kapcsolattal nem rendelkezett a házzal, és az évek során elkezdett kicsúszni a helyéről. Na most a markolóval visszatoltam a helyére, a terasz alatt lévő 3 fémoszlopot, hát nem a legszebb hegesztéssel, de gyakorlatilag összekötöttem a vasbeton szerkezetben lévő vassal, majd felül a képen látható módon vaspántokkal berögzítettük a háznak a födém szerkezetébe. Majd elkezdődött ennek a területnek a beépítése, téliesítése. Ez gyakorlatilag a szakványos módon szigetelt falakkal, illetve külső szigeteléssel történt meg. Augusztus második hetére el tudtam kezdeni a szigetelést. Ebben nagy segítséget vállalt öcsém, aki Franciaországban több éven keresztül ilyen munkát végzett, így az összes szakmai csinyát, bínyát megosztotta velem, illetve felügyelte az első fél órákat az újabb munkafázisok alatt, hogy normálisan tudom megkivitelezni. Ugye a szigetelés felrakása után jött a dűbelezés, amit az én esetemben csavarra kellett megoldani, mivel szilikát az épületnek a fala. Utána be kellett hálózni az ablakokat, illetve lépésálló szigeteléssel kirakni, bezászlózni a sarkokat, behúzni a felületet és behálózni ragasztóanyaggal, majd ahogy a képen látszik másodolni, amivel egy egységes szép tiszta felületet alkotunk a külső vakolat vagy színezés felrakása előtt. Ugye ez nagyon hosszú időt vett igénybe, nekem gyakorlatilag októberig eltartott ez a művelet, így egy személyben. Egyedül ez a vakoláshoz hívtam segítséget. Most pedig nézzük meg az októberi helyzetjelentést, miért nem nyitottunk ki. Elvileg október van, és a megnyitásnak a hónapja. Többen érdeklődtetek már, hogy meg fogunk-e nyitni a hétvégén. Amint látjátok, most is itt vagyunk kint, és hát esik az eső. A házról már amúgy fényképeket nyilván posztoltam korábban is. Az a rossz hírem van, hogy
Nagyon úgy néz ki, hogy még az éven se fogunk megnyitni. Ha valaki olvasta az évelei posztomat, hogy miket tervezünk meg, első fázis, második fázis, harmadik fázis, az látja, hogy ez az első fázisban már benne van azt, hogy kinyissunk, és elvileg ezt erre az évre terveztük. Következő percekben szeretnék egy ilyen fényképes és listaszerű összeállítást összevágni nektek, ahol tulajdonképpen látszik, hogy mi mindent csináltunk az éven. Összegekről nagy vonalakban lehet, hogy mondok valamit, de nagy jelentősége nincsen, mert nem támogatásokból csináljuk, saját spórolt pénzből, illetve a családunknak a segítsége, tehát vagy munkába, vagy pénzbeli támogatásából próbáljuk ezt az egészet összehozni. Főleg azért, mert minden gyakorlatilag én csináltam, vagy Erikának a rokona segített nekünk, és hát azért lényegesen kedvezményesebb munkaköltséget számolt fel. Én meg nyilván magamnak nem számolok fel munkaköltséget, mert lehet, hogy milliós tételek lennének, de tök mindegy, mert nem fizettük ki, mert ez az én érdekem. Hogy áll egyébként most a kert? Ugye nem igazán volt az éven időm foglalkozni vele. Hátul egy kupacban ott van a mulcs, amit ledaráltam az év elején, majd erről is egy pár képet posztolok. A fázis területén mit csináltunk az év elején. Hát kicsit nehéz ezt nem is szavakba önteni, hanem kicsit hülyén érzem magam, hogy most ki volt rakva sokáig, hogy októberben nyitás, és ugye egész nyáron az összes szabadságom, az összes hétvégém, az összes szabad délutánom arra ment el, hogy vagy körül a ház körül, vagy a másik ház körül, ahonnan szeretnénk elköltözni, rendbe rakjam a területet, vagy kerítést építsek, vagy stb. Ezt majd a végén összefoglalom, hogy egyébként milyen plusz dolgokat csináltunk meg csak azért, mert kellett, vagy mert éppen most volt rá lehetőség. Minden esetre az új kitűzött időpont a megnyitásra az szerintem jövő év eleje. Most éppen készítek egy költségvetést a fennmaradó munkarészekről, majd szerintem azt is így részben bevágom a videóba, hogy körülbelül milyen költségekre számíthatunk még saját magunknak azért, hogy ki tudjunk nyitni, és azért, hogy ti eljöhessetek állatot simogatni, vagy esetleg megkóstolni a házi készítésű dolgainkat. Mindenképpen kell egy cél, mert hogyha nem tűzünk ki célt, meg határidőt, akkor csak az időhúzás megy, és nincs rajtad egy megfelelő nyomás, amivel kontroll alatt tudnád tartani, hogy a feladatok el legyenek végezve, és normálisan meg lennek csinálva határidőre. Ezen a motivációs monológon felbozdulva október végén, november elején nekiálltunk a belső munkálatoknak. Bár megint nem tudom, miért használom a többes számot, mikor egyedül csináltam igazából. Minden esetre behúztam a vezetékeket a villanyhoz, bekötöttem a lámpákat, ahogy azt már egyszer meséltem, illetve nekiálltam levakolni a falakat azért, hogy a kilátszó vezetékcsövek mostantól glettelhetők legyenek, majd nekiálltam a glettelésnek is, ugyanis a hátarifa bevezetése miatt vettünk klímát, és hát a klíma felhelyezése előtt azért érdemes a falat abba az állapotba helyezni, amiben szeretném végleges állapotba látni. Így a glettelések után elkezdtem a klímaszereléshez előkészülni, kifúrni a lyukakat, behúzni a csöveket, majd klímaszerelő barátom Attila segítségével beüzemelni a klímákat, ahol is igazság szerint nyomást próbáztuk őket, majd vákumoztuk őket egy-egy órán keresztül, mind a két gépet természetesen külön-külön, majd üzembe helyeztük, és hát most jelenleg is a felső szint ezzel a klímával van fűtve, illetve hát ezzel a másikkal. Két ünnep között, azaz karácsonyi szilveszter között a gyerekszoba felújításának estem neki, glettelés, ennek az ablaknak a bejavítása, ami gyakorlatilag 3 napot vett igénybe, mire emberi formát öltött, úgyhogy hihetetlen módon viszi az időt. Én erősen kételkedek abba, hogy valóban nyárra készen leszek ezzel a házzal, meg minden mással is, és hát akkor nézzük is meg, hogy
mi az, ami még hátra van? Hát nyilván be kéne fejezni a szigetelést, amit már elkezdtem, csak ugye rám jött a rossz idő. Be kéne fejezni a szobáknak a padlózatát, falazatát, tehát a festést, a glettelést, az elektromos kábelek behúzását a dugajokban, mert még az ugye hiányzik, a konyhabútor, lépcsőt teljesen beburkolni, lefesteni, megcsinálni a vízellátást, azaz a vízcsövezés és az aknát. Hát a napelem azt nem mondanám, hogy olyan életfontosságú, de viszont a hátarifa a fűtés miatt fontos, ahhoz villanyoszlopot kell állítanom, berendezni a házat, és nem utolsó sorban a mostani beépített teraszhoz kell egy új teraszt és lépcsőt csinálni. És itt még nem ért véget a felsorolás, mert ez még csak a házzal kapcsolatos dolgok, még csak most kezdődik a felsorolása, hogy mi kell magához az állatfarmnak a megnyitásához. Elsődleges, legfontosabb dolog a kerítés. Ezután szeretnénk bekötőutat csinálni, ami már ugyan meg van terveztetve, de a kivitelezést még el kell végezni, és ehhez sajnos külső vállalkozót kell igénybe vennem. Szeretném megásni a tavat, szeretném az istállót felépíteni, a lovaskarámot körbekeríteni, az állatokat beszerezni, ezekhez engedélyeket megnézni, hogy egyáltalán mi kell, mert hát nyilván mindenhez kell valami engedély, és nem utolsó sorban egy parkoló, ahol meg tudtok állni. Gondolom nem kell nagyon kifejteni, hogy ezek több milliós tételek, amikre sajnos már most hitelt kell felvennünk, mert hát másból nem tudjuk megoldani, tehát remélem, hogy ez majd idővel be fogja hozni az árát. Végül is a gyerekeink és mások gyerekei miatt is csináljuk, úgyhogy egy célszentesíti az eszközt mondat van ilyenkor a fejemben mindig. És hát jöjjön most a kedvenc részem, a köszönetnyilvánítás. Időrendi sorrendbe indulva szeretném elsőnek megköszönni a Borsod Napelemnek, Máténak és Szandinak a gépeket, szerszámokat és állványt a véséshez és villamos szereléshez. Szeretném megköszönni öcsémnek, Atusnak, aki amikor csak tud jön segíteni. Édesanyámnak, aki többnyire pénzügyi támogatást nyújt, illetve amikor tud vigyáz a gyerekekre. Faragó Vili barátomnak, aki a kocsimnak a kihegesztésével rengeteg időt és pénzt spórolt meg nekem, még akkor is, hogyha nekem egy csomó munkám benne volt még utólag pluszba. Sajnos ez a tartalom nem került be ebbe a videóba, mert így is elég hosszú lett, és már 20 percen felül járunk, de ettől függetlenül ez egy hatalmas munka volt a részéről, amit nagyon köszönök most is, és mindig hálás leszek érte. Csuha Attinak, Csucsinak, aki munkája mellett is szánt rám időt, és az év végén segített nekem, illetve támogatott a klímának az üzembe helyezésébe és beszerelésébe. Erika nagybátyának, Szabó Tibinek, aki az ácsmunkát végezte velem a tetőn, illetve csinálta a lépcsőt és a könnyű szerkezetes födémet a házon belül. És végső, de nem utolsó sorban szeretném megköszönni Marosvári Misinek, aki nagyon sokat jött nekem segíteni különböző témákban, illetve Dudás Ákosnak és Rózsa Zsoltinak, akik meg a vakolásban és a szigetelésben segítettek a munkámat, illetve az előrehaladásunkat. Még egyszer mindenkinek nagyon szépen köszönjük az éven a segítséget, reméljük meg tudjuk hálálni a jövőben. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek. Nagyjából ennyi, és akkor majd jövő tavasszal találkozunk. Sziasztok!